Sziasztok gyerekek! A mai videóban Memory 2-t fogunk játszani. Ugye én most itt vagyok a Pókozomata 2-ben, vagy hát én nem tudom kimondani. Igen, hol. Most én itt kéne fejlődjek. 74-es szintű vagyok, a nevem The Prosami. Ha meg akartok tanálni, akkor hát ugye most mondtam mi a nevem. Hát igen, annyit kell erről a játékról nem mondani, hogy nagyon jó. Szóval nem lehet megunni. Néha megunom, de az csak akkor unom meg, amikor nagyon unatkozok. De jó ez a játék. És amúgy tudni kell róla az, hogy ebbe, amit el kell érjél, a fejlődés, a karakterváltás, meg hogyha például ilyen karaktert akartok, akkor ez jó, én ezt most előre megmondom. Hát ez azért is jó, mert tud buffolni, és ugye a buff az azt jelenti, hogy tovább bírod az ilyen csatákba is. És hát igen, most én itt vagyok, és mennyire támadtak, és hát megöltem. Nem volt nagy cucc. Igen, itt vannak ezek a pókok is. Királynő pókot azt nem tudom, hogyha meg tudom tanálni. Nem. De azt valahogy nektek megkeresem. Igen, azt hiszem halálmérges pók. Nem. Az is nagy, de nem az. Megyünk bejebb is, mert ittán elvileg úgymond úgy is mondják, hogy itt erősebbek és jobban lehet fejlődni. Igen, ott a királynő, mint mondtam, itt ez a nagy piros. Igen, nagyon erős, vörös, halálos, mérgező pók. Hát nem valami erősek, annyit elmondok. Ennyit csináltam nekik, és akkor már meg is haltak, szóval, hogy ezzel nem értem. Nem értek ezzel egyet, hogy erősek. Szóval, hogy ezzel főképp nem értek egyet, hogy nagyon erősek, mert itten, aki csak erős, az itt csak én vagyok. Itt most, azok a pókoknál most csak azért vagyok itten, hogy tudjak legalábbis fejlődni. Igen. Mindjárt meg lesz a 71. Azt mondják, hogy a Memory nagyon unalmas játék. Hát én szerintem nagyon rosszul tudják, mert úgymond elég izgalmas. Amikor harcolsz is, hogy az izgalom beléd megy, hogy vajon most nyerni fogsz, vagy veszíteni. Hát ez, na. Aki játsza, hát nem tudom, hogy ki játsza pontosan, de vannak barátaim, akik játszák, igen, nézzük, mit nyerek bennük. Jók ezek is. Igen, én most itten sámán vagyok, hogy barátaimnak tudjak adni buffot, meg magamnak, hogy így erősödjek jobban. Hát ez a játék, meg még arra jó, hogy de hát így, hogy ilyen régi időket így előrehoz, vagy hát így feltámasztja a régi időket, valahogy ezt így alakítom ki. Pontosan most nem tudom, hogy mondják igazság szerint neki. Hát így a régi időket így visszahozza. Hát így valahogy így én is fejezem ki. Igazság szerint azt nem tudom most megnézni hányan játszuk, de annyit tudok, hogy sokan. Nem tudom, hogyha ismeritek-e a Mester MC-t. Na viszont, a Mester MC-hez, és hát azt mondják, hogy hasonló a Mester MC-hez. Egyáltalán nem értek velük egyet. Hát lehet, hogy akinek bugos, az így behozza a Minecraft embereket, mert ugye van, aki is sokat játsza, és meg így behozza a Minecraft embereket, de az nem azt jelenti, hogy is mondjam, hogy Minecraft, olyan, mint a Minecraft. Azzal egyáltalán nem értek egyet. Még amit el lehet, hát nem tudok még olyan sokat mondani, mert nemrég kezdtem. Sokan azt mondják, jó,
azt el is hiszem. Ugye ebbe a játékba úgy lehet a legjobban trollkodni, hogy minden lányhoz odamész, és akkor meg mondod neki, szia, van-e pasid, mert hogyha nincsen, akkor az azt jelenti, hát nem tudom, hogy mondjam. Hát így jót jelent, és akkor meg rávágod, hogy lehetek én a pasid, és akkor, hogyha azt mondja igen, akkor ti nagyon szerencsések vagytok, mert nekem még egy sem mondta. Igen. Megtámadtak, csak nem tudom miért. Fogalmam sincs, hogy miért, de semmi gond, elintézzük még. Még sosem vagyunk gyengék, de mit üt engemet ez a kígyó? Mi a baja? Gyere üss meg, ha megmersz. Na. Igen, így jól fejlődök még. Ja igen, és meg akartuk tanálni, akkor így nem sokára nem itt fogok fejlődni, annyit elmondok nektek, hanem az Orkföld 2-n, és akkor ott meg is tanálhattok engemet, ha annyira akartok, de nem hiszem, hogy meg akarnátok engemet keresni, hát minek. Hát nem játsszák, úgymond nem játsszák olyan sokan, nem tudom miért, pedig én szerintem nem valamint megunhatni való, hát úgymond nagyon jó, hát nekem végül is tetszik. Szóval, hogy én nem bírom úgy megunni. Az hasonlít a Mettinre, de hát teljesen nem ugyanaz. Nem tudom, pedig hát mondjuk a neve, és hát mondjuk ez Mettin féleség, de nem Mettin. Amikor kezd el, azt írja ki, hogy Mettin 2. Ezt azért írja ki, mert az adminok úgy csinálták meg, hogy például hasonlít a Mettinre, és akkor meg ők úgy kiírták, hogy az Mettin 2. Pedig teljesen nem az Mettin 2. Igen, én itt nagyon jól fejlődök közben, miközben beszélgetek. Hát lassan mindjárt vége a videónak, de még nem. Még nincs vége. Még nem. Hát igen, harcoljunk ezekkel itt. Nem kellett volna ide bejöjjek. Semmi gond, valahogy megpróbáljuk őket megölni. Hát valahogy, de nem hiszem. Jó, csak az az egy pok maradt, ami nem bír megölni. Ama is volt. Hát ez valahogy úgy így érdekes volt. Ide a nagy csapatokban nem szeretnék bemenni, mert ezek egyből megölnek. Nem tudom, hogy ti hogy vagytok vele. Lehet ti bementek, mert erősek vagytok. Van egy karrierem, amelyik nem tudom, valahogy eltűnt a Dragon Cardom, csak hát nem tudom, hogy. Ez nagyon érdekes volt. Feljövök, és egyszer csak látom, nincs nálam a Dragon Card. Nagyon megijedtem. És akkor rávágja a barátom, hogy biztos az admin elvette. Hát az lehetséges, hogy az admin vette el, mert ha jól tudom, az adminok akármit el tudnak venni tőled, még a karrieredet is. Hát itt 250 nem tudsz olyan hamar lenni, ezt el is mondom nektek miért. Félhold kard. Megnézzük milyen 60 szint. Ja, azt tudom milyen kard, igen. Na. Hát 250 azért nem tudsz lenni, mert nem. Nagyon nehezen. No hát gyerekek. Gyerekek, ez a videó ennyi lett volna. És ha tetszett, lájkoljátok és iratkozzatok fel. Lesz persze még következő rész is. Sziasztok!